Sziasztok, én Marian vagyok, kövess be a csatornámat, hogy minél több tartalmat láss, és most szeretném nektek megmutatni az egyik kedvenc helyünket, ahova már másodjára megyünk el, nagyon nyugodt, gyerekbarát hely, és ez itt Görögországban volt. És közben itt mutatom nektek, hogy milyen csodálatos, tengerparti. És gyönyörű a szoba minden gyereknek, most itt külön szobája volt, ezért épp, amit itt mutattam, ez a lányok szobája volt, a fiúknak mellette volt a szoba, és a miénk, az pedig ott pont a legvégén volt, és mindig közösen reggeliztünk és vacsoráztunk, de a gyerekek egy kicsit élvezték ezt az önállóságot, és itt mutattam, hogy tele volt növényel, citromfával, mandarinfával, és csodálatos virágok, és itt a kilátás, tengerparti kilátás, több asztal, ki tudtunk ülni, kávézni, és játszótér is van a gyerekeknek. Itt is egy ilyen kis kiülős rész. Nagyon-nagyon szeretjük ezt a helyet, mert nyugodt, csendes, gyönyörű a kilátás, a tenger hangjára ébredni, és amikor jön fel a nap, az egy csodálatos, és ott ittuk meg mindig a teraszon a kávénkat. Itt már épp a gyerekek jöttek reggelizni, egy kis magyaros reggeli, mi mindig viszünk magunkkal szalonnát és kolbászt, egy kis olivabogyót vettünk mellé, és nagyon finom görög sajtot és a paradicsomot, és itt már nagyon-nagyon vártuk, hogy dinnyészhessünk, a gyerekek imádják. Ilyen apartmanunk volt, ugye konyha is volt hozzá. Én megmondom őszintén, én nem szeretek főzni, így a reggeli és a vacsora azt szeretjük így vinni, mert akkor eszünk gyümölcsöket is, olivabogyót, sajtot is, és nekünk az így tökéletesen elég, és délben akkor imádjuk megkóstolni az itteni ízeket, a halászlevet, a garnéla spagettit, és nagyon-nagyon sok finom halakat ettünk sütve, és különleges fűszerekkel ízesítve, akár egy Milánó is. Itt jöttünk arra rá, hogy itt más fűszereket is használnak, és elkezdtük őket keresni, hogy milyen fűszereket használnak, és ívelő bazsalikomot vittem haza, ázsiai bazsalikom, isteni finom, és különleges illata, és íze van, és nagyon-nagyon finom a paradicsomos kajákra. Közben mutatom nektek a helyeket, ez volt a görög termál fürdő. Ugye miért is jó, hogyha kocsival mész nyaralni? Hát kényelmes, sokkal kényelmesebb, szabadságot ad, bármerre tudsz menni, szét tudsz nézni, és különleges helyeket tudsz felfedezni. Gyönyörű ez a termálfürdő, hogy nyitott, és igaz, hogy a víz hideg volt, de ez a gyógyvíz itt Görögországban, és egyszerűen fantasztikus hangja van, majd mindjárt meg is mutatom nektek. Szerintem erre a csobogásra, ezt a csobogást hallani a fürdés közben, ez már maga egy ilyen relaxáló, kikapcsolódás, egy fantasztikus élmény lehet, hogy így fürdesz, és tényleg ezeket a hangokat hallhatod, itt látjátok, hogy milyen jó. Itt vannak a medencék, és ott vannak ilyen lépcsők, ahogy be tudtok menni, a medence belsejében ott is van lépcső, amit nem vettem fel, de ott is be tudtok szépen menni, és akkor ott le lehet ülni, de tényleg hideg a víz,
de nagyon-nagyon szép hely. És ugye ezért is jó, hogyha autóval kirándulsz, mert ezeket a csodahelyeket fel tudod fedezni. Mi már most többször voltunk Görögországban, de én nem is gondoltam, hogy ilyen csodálatos gyógyfürdőjük van a görögöknek. Itt már látjátok a tengerparti részt, ez Tomióban volt. A szállásunk Tomióhoz közel volt, és innen a szállástól át tudtunk menni Neiporiba is szétnézni, átmentünk a meteórákhoz, ott is szétnéztünk, különböző helyekre mentünk, bazaras kirándulásokat is terveztünk, ugye itt a vízben is a gyerekek nagyon élvezték, hogy mindenféle élőlényt meg tudtunk nézni, itt a rákokat csodáltuk a gyerekekkel, és mi tényleg ezért szeretjük az autós kirándulást, mert ad egy szabadságot. Úgyhogy tényleg így jók a lehetőségek, és sokfelé el tudtok menni, viszont mi szeretjük azokat a helyeket, ami csöndes és gyerekbarát. Megkóstoltuk a baklavákat, ez a pisztáciás baklava, ez is nagyon finom volt, ez a mogyorós is pisztáciás volt. Sok mindent megkóstoltunk, szeretünk ilyenkor töltődni az ízekkel, az élményekkel, nagyon-nagyon sok látnivalót szoktunk beletenni. Én imádom a templomokat, imádom ezeket a gyönyörű virágokat, ezeket a gyönyörű pálmákat, a turistákat, ahogy szeretik és amilyen szeretettel fogadják. Meg tudtuk nézni ezeket a kivi lugasokat, hogy milyen csodálatos, és oliva fákat, itt még ugye a kezdetek vannak, amikor ugye ültették, itt még picik ezek a kivi bokrok, és fantasztikus, hogy tényleg a gyerekekkel ugye ki tudunk szállni, meg tudják nézni, hogy milyen, és innen nagyon sok mindent szoktunk hazavinni Görögországba, ugye itt kisztik az olivát, az olívaolajat, én nagyon-nagyon szeretem az olivabogyót, és egy ilyen beszerző úttal is társul nekünk a nyaralás, és vittünk haza olivát, olívaolajat, egyéb kis tárgyakat, fűszereket, nagyon-nagyon sok fűszereket vittünk. Nagyon szeretem a görög fűszert, mert nincs benne ízfokozó. Tehát megnéztem, és szárított dolgok, keveréke, és nincsenek benne ízfokozók, hanem csak tényleg a szárított fűszerkeverék van. Szoktam vinni halra, itt mutatni épp az olivabogyót, hogy ezt is meg tudtuk nézni. Különböző dolgokba beleszeretünk, ugye mindent ugye viszünk haza, ami ugye visszaadja azt az élményt, ami itt történt velünk. És ami által ugye megfogjuk és visszaemlékezünk, itt ugye mutatom nektek a fűszereket. Ugye én fasírgolyóra vittem, csirkére fűszert, és itt látjátok, hogy csak szárított növényekből van elkészítve, és én a bögréket nagyon-nagyon szeretem gyűjteni, a férjem a hűtőmágneseket gyűjti, és itt a babér, tehát tényleg mindent onnan érdemes begyűjteni, ahol ugye termesztik, és ahol van itt még a mézek is nagyon finomak, azt még nem próbáltuk meg görögből, hogy az milyen, viszont Erdélyből már hoztunk, mert tavaly olyan útunk volt, hogy Görögország, Törökország és Bulgária napos part, és Erdélyen keresztül jöttünk haza, és akkor is összekötöttük egy ilyen nagy bevásárlással, hogy mindenhonnan, ami jó, azt mi visszük haza. Erdélyből például vittük a mézet, vittük amit mindig is mondok a videókba, az ásványi sót, a parajdi sót, onnan vittük haza. Itt látjátok a csodálatos olivákat, hogy van nekik zöld és fekete olivájuk. Ez a görög teja, ez is isteni finom. Itt vannak az olivák, az olívaolajak, ott a fémdobozba, és itt vannak megint ugye a fűszerek, ugye fölött az oliva fölött a zöld fűszerek, és itt van már azok, amiket visszük haza. Nekik a basalikumok van fehérvirágú és lilavirágú is, évelő is van. Vittem haza majorannát, citromos kakukkfüvet, tehát nagyon-nagyon sok mindenben ilyenkor beleszoktam szeretni itt Görögországban. És itt a meteórákról látok pár képet,
És amit ugye visszatérve még, ugye a tavalyi beszerző utunk az egy hosszabb kirándulás volt, 5500 kilométer, de az egy 2 hetes kirándulás volt, és ott is nagyon-nagyon sok mindennel mentünk haza, például Isztambulban, nagyon jó minőségű, ott a vásárba a ruhákat megvettük, és tényleg nagyon sok mindent ugye ott is beszereztünk, ugyanúgy olivát, olívaolajat vittünk haza, az a só, az erdélyi paradicsó és a mézek, tehát ilyen nagy beszerző út volt. Köszönöm, hogy velem voltál, és végignézted a videót. Kövesd a csatornát, mert folyamatosan teszek fel videót, hogy mit és honnan szoktunk beszerezni. Szia!